17 éve vagyok Ausztria ingatlanos itt Ausztriában, és egyre több ügyfél jön mostanában, mondván, hogy a 3%-os hitel, ez a támogatott hitel fantasztikus, mert úgy fölment az ingatlanaim ára, mármint a befektetett ingatlanjainak az ára, hogy az elkövetkező 10 éves hozamot már, ha eladom most meg tudom nyerni rajta, úgyhogy vennék Ausztria ingatlant, mert marha jön áron el tudom adni az ingatlant, még csak 400 körül van a forint, ami előbb-utóbb, ha az értékeket és a gazdaság teljesítményt nézzük, 500-nál kéne már rég lennie, és ráadásul most eléggé korrigált, egy picit megtorpantak az árak Ausztriában, és a régi panellakásomat átváltom egy sokkal stabilabb és hosszú távon, és nem panel lakásra Ausztriában, mondjuk Grazban, vagy egy új építésű, akár kisebb, de új építésű lakásra, ami hosszú távon a jövőbeli energiakorlátozások, energia minimum előírások miatt, amiről nem is tudsz, és katasztrófaként fog beütni neked, és leviszi az ingatlanaid értékét, ha akarod, ha nem, ezt már az EU eldöntötte, de még nem is tudsz róla, pedig a véredre megy. Na erről lesz szó szombaton, 10 órakor egy ingyenes webináriumon, ahol megmutatom neked, hogy milyen dolgok várnak rád, és hogy egyáltalán miért olyan marha jó üzlet az ügyfeleimnek, hogy a 3%-os otthonteremtési hitelnél nem fölveszik, hanem eladják az ingatlanjukat, és ausztri ingatlant vesznek. Mutatok konkrét példákat, hogy az ügyfeleim mondják, megdöbbennek, hogy mennyire rohadtul drága ma Magyarországon az ingatlan, abból egy tök jó, hasonló méretű lakást lehet venni Grazban, és nem panelt. Na, ezt fogom megmutatni szombaton, 10 órakor. Várunk, regisztrálj videó alatt, vagy mellett a linken, vagy az űrlapon, akkor biztosan elküldöm neked a linket, és nem fogsz lemaradni. Különben pedig lehet, rösdöntést hozol, és az elkövetkező időben a vagyonod vagy elolvad, vagy gyarapszik. Na, ebben segítünk. Addig is sok sikert, találkozunk szombat, 10 óra, regisztrálj, ciao.